Szóval az InMoEd sablonok eddig úgy voltak, hogy létrehoztam a Canvában egy csoportot, de ezt a Canva csoportot, nem tudom, hogy miattam-e, valószínűleg nem, ingyen fel lehetett venni embereket. De nekem nyilván van egy Canva előfizetésem, ami évi $120, és a Canva úgy döntött, hogy ezeket a csoportokat, amik ilyen közreműködők, mindenkitől bekéri a $120, úgyhogy jelenlegi csoportot, ha akartam volna tovább vinni, akkor $15,000 került volna. Úgy gondoltam, hogy megoldom másképp. Jó? Úgyhogy ezért változtattunk ezen a sablonon, és ugye az első lépés az, hogy mindenkinek legyen egy kanvája, ami ugye immo1-es e-mail címmel, tehát látjátok, Mitró Zoltán @immo1.hu e-mail címmel beregisztrálva. Ez egyszerűen a Google-lel, hogyha összekötitek, de majd mindjárt fogok nektek mutatni másik profilt. Amikor el akartok kezdeni a Canvába dolgozni, akkor a legeslegegyszerűbb dolog, amit meg tudtok csinálni, hogy beléptek a Beneosys-be, és a Beneosys dokumentum tárában lesz egy ilyen a hálózati dokumentumok alatt, hogyha legörgettek, hogy immo1 marketing sablonok Canva linkek. Na én ezt most megnyitom, és itt láthatjátok azokat a Canva linkeket, amiket már elkészítettünk, és ugye ezeket folyamatosan fogjuk bővíteni, és látjátok, hogy le van írva, hogy self-brand videó, tehát hogy ingatlan eladó videó, eladva marketing, Facebook keresek poszt, tehát igyekeztünk mindenre egy alapot adni, és itt is van a leírás, de ezt fogom nektek megmutatni, mert azért naponta elég sok hozzáférési kérelem érkezik hozzám, de ezt nem hozzáféréssel kell, hanem a leírtaknak megfelelően kell ugye ezt végig csinálni, tehát most a letöltésekből megnyitom külön PDF-ben is, hogy lássam ugye ezeket a sablonokat, és most átmegyek egy olyan profilra, ahol elvileg szerintem semminek nem kéne lennie. Bocsánat. Csak az Adobe az szórakozik egy kicsit, tehát hogy mondjuk most megnézzük, talán a tudástárnak nincsen konvája még. Tehát, hogy amikor ti beléptek nulláról kezdve, beléptek a Canvába, és hogy a tudástárnak a címma1.hu-val én most bejelentkezek, és be is léptet. Ugye itt, hogy csatlakozzunk, ezt most el kell engedni. Pillanat, kukikat bezárjuk, tehát ez egy nullás, tehát így kezdődik a Canva. Majd máskor, hát ugye ezt ki kell tölteni. Mindegy. Ugye nektek is ugye ezeket végig kell. Mindegy. Vinni, és akkor így kezdünk egy tiszta kanvát. Látjátok itt a projekteknél, nekem itt már van valamiért egy eladva marketing, de lehet, hogy azért, mert már használtam ezt, de egy alapesetben ezt ugye most nem is látjátok, tehát egy üres kanvát itt láttok. Oké. Ahhoz, hogy ezeket a sablonokat használjátok, amiket az előbb mutattam, tehát, hogy letöltitek ezt. Zoli, bocs, ez olyan kicsi, hogy nem is látjuk, ezt nem lehet neki nagyítani azt a kis képkockát? Még kis képkockát? Amiről most, vagy várjál. Ja, oké, semmi. Látják? Oké, Olvasható? meg vagyok, megnyitottam. Jó. Tehát egyszerűen lekattintjátok ezt, és azt látjátok, hogy itt csak megtekintés van. File, másolat készítése, és innen tudjátok szerkeszteni, és hogyha belemegyünk ide a Canvába, tehát hogy a kezdő oldalra visszamegyünk, akkor ez már bekerült hozzátok. Tehát bármelyik ilyen keresőt vagy szórót, anyagot én most megfogom és kiválasztom, mondjuk a friss ajánlatot, akkor ezt nem tudjátok szerkeszteni, mert akkor az én sablonomba szerkesztenétek bele. Itt látom, hogy ki van éppen benne, file, másolat készítése, és ezzel bekerült, hogyha ráfrissítek, a saját kanvátokba. És innen tudjátok szerkeszteni. Tehát, és így lehet ugye csatlakozni hozzá. Hát ugye ez az, amit ugye nem tudtok szerkeszteni, de ez az, amit tudtok, és gyakorlatilag ez lesz az alapja
amivel el fogunk kezdeni tudni dolgozni. Ez eddig stimmel, vagy van kérdésetek? Mert ez lenne az első része, egyáltalán, hogy a sablonokat hogyan tudjátok használni. Hát azt a részt megmutatod még egyszer, hogy lehet átemelni az üres kanvába ezeket a meglévő sablonjaidat? Tehát, hogy az üres kanvában letöltöd ugye a Veneosys dokumentumtárból, amit én feltöltöttem, kiválasztod azt, ami szimpatikus, belépsz a kanvába, ugye az immogyes e-mail címeddel, rákattintasz a képre, ugye ez Anikónak egy ilyen keresőszórólapja, vagy Anikó arcával akkor inkább, másolat készítése, és a másolat készítésében már bekerült ide a te saját projektek közé. Itt látod, hogy aminek ott van a felette, hogy csak megtekintés, az ugye az én sablonom, de ez már a tiéd, és szabadon tudod változtatni. Jó? Ez azért is jó, mert hogyha már egyszer így hozzácsatlakoztál, és ezt annyira elállítgatod, hogy nem tudsz vele mit kezdeni, akkor itt, amit csak olvasható, ugye csak megtekintés, ha erre rámész, akkor egy másolat készítésével újra az eredeti sablonhoz vissza tudsz térni, tehát hiába rontod el, ezek mindig rendelkezésre állnak. És így az alapsablonok megmaradnak, mert először, amikor csapatba kezdtünk el dolgozni, akkor talán Zita hívta fel a figyelmemet arra, hogy valaki átírta az alapsablon sajátjára, és változtatta, így ők már nem tudták azt megcsinálni, úgyhogy utána újra kellett majd kezdenem az egészet. Többiek? Ez így eddig stimmel, hogy kerülnek be a sablonok? Igen, érthető? Oké. Jó, rendben. Akkor megyünk tovább. Az arculat, tehát amikor arculati csomagot akartok beállítani, ez egy fizetős lesz, tehát ezt nem tudjátok beállítani, de ugye ki tudjátok választani azt, hogy mondjuk miket akartok használni. Az első dolog, amit szerintem nektek használni kell, ugye az, hogy keresünk most egy InMoid logót. Én most letöltöm a működési kézikönyvből, de a tudástárban fent van, úgyhogy ez gyorsan leszedek egy friss InMoid logót, úgyhogy képzések, marketing, és a logók alól, amit használni fogunk. Mondjuk nézzük ezt. Tehát ez a partnerek hozzáférnek, nézzük ezt a sima egyszerű InMoid logót. De ezen kívül mondjuk nézzük ezt is, ugye ez az ismertebb, amit ti is ismertek. Én most azt fogom nektek megmutatni az ingyenes Canvában, miket lehet. Tehát, hogy most igazából csak leszettem a logókat, és ugye nekem a Canvában, ugye bármilyen projektet ki akarok választani, akkor mondjuk vannak a saját projektjeim, de mondjuk kezdjünk úgy, hogy ezeket használjuk. Jó, mutatok egy ilyet. Friss ajánlat, tehát ez a Facebookra hamarosan érkezik, ugye? Tehát friss ajánlat, eladó ház, ezeket tudjátok átírni, tehát hozunk egy ingatlant. Mit fogok csinálni? Feltöltésekre megyek, hogyha megnyitottam, mert a Canva maga layerekből áll össze, tehát látjátok, hogyha itt a pozícióra mentek, akkor itt láthatjátok, hogy milyen rétegek vannak elhelyezve a képen, és hol helyezkednek ezek el. Tehát, hogy ezeket úgy képzeljétek el, mintha A4-es lapokat kivágnánk, és szépen egymásra tennénk, tehát egyáltalán nem bonyolult. Tehát én most azt mondom, hogy a logót az hátrébb akarom küldeni, akkor ennyire egyszerűen áthúzom ugye a kép mögé, elvileg. Na, ennek így kéne, pillanat. Rendezéssel, kijelölöm a logót, a logót pont nem tudom. Rosszba léptem bele? Nem, jóba léptem bele. Ugye, és mondjuk ezt ide húzom, ugye a háttér mögé nem tudom küldeni, de be akarom tenni mögé, akkor látjátok, eltűnt. Tehát ugye ezeket a rétegeket tudjátok változtatni, én most legelőre hoztam ezt, mert én nem ott a vonalat elnekesznek. Hogyha én azt mondom, hogy hozok egy ingatlant, nektek ezzel annyi dolgotok lesz, hogy a fájlok feltöltésénél, amúgy ez 90%-ban mobilon is megegyezik, a fájlok feltöltésénél mondjuk kiválasztok mondjuk legyen egy képet, legjobb WC képet. Nem kiválasztom ezt, hogy ez az ingatlan most érkezik. Feltöltöm a Canvába magát az anyagot, és nemes egyszerűséggel kicserélem ezt, behúzom ide, ameddig nem változik, ugye, és ez a háttér lesz. Most itt annyit csinálok, hogy jobb egérgomb, háttér lecserélése, és már ez a háttér,
És itt saját magamra szabom azt, tehát, hogy itt beírom ide az én telefonszámomat, hiszen én, ugye, ez már ugye az enyém, és akkor az 79, 67, 61, 78, és akkor, hát ugye ez most, nem tudom, 4000, mindegy, hogy mi a 1053, és gyakorlatilag készen van azzal, hogy átírom az árat. Ez olyan, mint a Word. Tehát, hogyha ez nem 45 millió, hanem most ez 35 millió 900 000 forint jelen esetben, akkor én ezt megfogom, és kész. És gyakorlatilag ez már mehet Facebookra. Jó? Azért mondom, hogy használjátok az inmagyeseket, mert ugye itt be vannak állítva már a logók, az arculati színek, a méretek, de meg fogom mutatni, hogy ha kreatívak akartok lenni, akkor hogy tudtok gyorsan járni. És hogy tudjátok ezt letölteni? Megosztás, letöltés, és itt kiválasztjátok, hogy mit szeretnétek. Tehát én itt a Facebookra és az egyéb social media felületekre a PNG-t ajánlom, de nyugodtan lehet JPEG is. De abban az esetben, hogyha mondjuk például nem ezt csináljuk, hanem mondjuk nézzük, ez egy szórólap, ugye? Tehát itt már rajta van a nevem, rajta van a telefonszámom, tehát nekem ezzel most már nem kell mit kezdenem, mert ez rám van szabva, és azt mondom, hogy én ebből nyomdába akarom küldeni, akkor letöltés, PDF, PDF hegyesítés, nem, nyomtatható PDF, vágójelek és kifutás, megnézem, hogy melyik két oldalt akarom letölteni, és nyomok egy letöltést. Ugye ez összerakja, feldolgozza, és olyan formában küldi el, látjátok, hogy ha ti nyomtatni akartok, vagy nyomdában akartok szórólapot csináltatni, gyakorlatilag itt megvannak azok, hogy hol kell elvágni a képet. Látjátok? Tehát ez akár egy nyomdai felhasználásra is jó lehet, úgyhogy ezt nyugodtan tudjátok erre is használni. Csináltattunk már mi is így ilyet, és nem volt vele probléma. Még a Verespáléban, de gyakorlatilag ugye ezeket tudjátok így, anélkül használni, hogy bármilyen megerőltető dolog lenne, tehát egy self-brand kialakításához én mindenkinek javaslom azt, hogy az összes létező sablont ezzel a módszerrel tegye be saját magához, és kezdje el használni ezeket, akár ezt mondjuk, hogy hamarosan kínálatunkban, tehát még egyszer fájl, másolat mentése, és gyakorlatilag ez már ugye az én sablonommá vált innen. A következő, látjátok ezt a képet, ugye ez egy kép nélküli háttér, és ugye, na mindegy, mielőtt belemegyek ebbe, van-e kérdésetek? Mert akkor elkezdem mutatni, hogy nulláról hogy néz ki egy ilyen rétegezés, jó? Tehát, hogy lehet ezeket összepakolni. Alapesetben amúgy, hogyha van egy kanvátok, akkor ugye új hozzáadásával, ugye egy az, hogy tudtok új terveket is hozzáadni, de a terv készítésére mentek, ki tudjátok választani, hogy mit szeretnétek. Mondjuk azt mondom, hogy én szeretnék, mit csináljunk, egy Instagram, Facebook vagy szórólapot, mi melyiket csináljuk meg. Valaki? Mindegy, csináljunk akkor egy Facebook bejegyzést, méghozzá azért, mert most egy a social médiát amúgy még elő fogom venni. Ez be is van méretezve, tehát az azt jelenti, hogy ez már olyan méretekkel rendelkezik, amit nem fog ugye a Facebook levágni jobb vagy bal oldalon, vagy alul vagy felül. Oké? Okay? Alapesetben itt vannak sablonok, tehát itt a tervezésnél kaptok sablonokat, amiből tudtok választani, de tudtok azért hozzátenni, tehát, hogy és itt vannak sablonok, amiket lehet használni. Itt a koronánál az az előfizetéses, ez pedig az ingyenes. Tehát ezeket is lehet használni. Én az első lépésnek azt mondom, hogy használjátok magát az InMoid sablonokat, hiszen ezeket már egyszer a központ jóváhagyta, és akkor nem kell ezzel szórakozni, csak magának a Canvának az elvét szeretném nektek megmutatni. Tehát én erre rákattintok, és ezt a sablont már átírom, hogy 500 000 forint, és gyakorlatilag, mint a Word-ben, tehát kijelölöm, és lejjebb veszem a betűméretet. Nem bonyolult a történet, tényleg, és azt mondom, hogy ez nem imma egyes szín.
És a sablon stílust tudom változtatni, tehát én azt mondom, hogy ugye ez nekem nem tetszik, ugye akkor változtatja a sablonnak a stílusát, de ez nekem még mindig nem vagyok ezzel megelégedve, úgyhogy megfogom, rákattintok az adott részre, és tök egyszerűen kiválasztom mondjuk arculati színeket hozzáadnom, az arculati kézikönyvből színkód alapján is hozzá tudom adni a színeket, de mutatok egy még egyszerűbbet. Tehát nekem most ugye az van, hogy a színeket kéne választanom, feltöltöm, amit ugye leszettem az előbb, egy pillanat, a logó másról, tehát miért nem engedi feltölteni? Hát ennek a logónak amúgy itt kéne lennie. Ja, megnézzük, hogy mit problémázik rajta. Ha nem ment végig a letöltés, akkor értem, de mindegy. Kiszedjük innen. Azt mondja, hogy... Ja, és hogyha több sablont használtok, akkor mondjuk rámegyek erre, és azt mondom, hogy másolás, tehát a Ctrl-C, és ugye amit most elkezdtem használni, egy egyszerű Ctrl-V-vel be tudom illeszteni magát, az InMoid logóját. Ezzel annyi a probléma, hogy nem lesz itt ugye a feltöltéseim között, és nem is tudom áthúzni ide, tehát hogy ezzel nem tudok így mit kezdeni. Úgyhogy gyakorlatilag nekem majd le kell tölteni és fel kell tölteni, most nem kezdek el ezzel szórakozni, hogy miért kezdett el mondjuk ez problémázni. Ugye visszatérve a színekre, hogyha én feltöltöttem egy Immo 1-es logót, akkor gyakorlatilag a Canva nem hülye, behúzza a színeket. Látjátok? És innen már csak ki kell választani, hogy melyik színárnyalatokat szeretném én látni a logó színeiből, fotószíneket, logószíneket, és gyakorlatilag 1 perc alatt személyre tudtam, tehát egy Immo 1 színekre tudtam ezt szabni. És innen ugye bármelyik sablont használom, megfogom, és a képekre ráhúzom. Ezek a képek elmondhatom nektek, hogy működnek, mert ez most egy sablon használata volt, de ha én nulláról szeretnék egy ilyet építeni. Itt vannak azok az elemek, amiből össze lehet válogatni magát ugye ezeket a kanvákat, és ugye itt vannak grafikák, vannak alakzatok, és ugye ezekből tudtok választani, akár mozgó, akár nem, tehát hogy ezekből rettenetesen sokféle fajta van, amire most nekünk szükségünk lesz, az a keret. Keret értelemszerűen egy fotókeret, tehát gyakorlatilag azt mondjuk, hogy mondjuk ebbe a keretbe én majd szeretnék elhelyezni egy fotót, és mondjuk ugye nézzük meg, hogy hasonló legyen mondjuk ehhez, akkor gyakorlatilag ezt a keretet átméretezem, jó? És a feltöltésekből ebbe a keretbe belehúzom a fényképet. Jó, nyilván ez egy másik fajta keret, úgyhogy ezt most itt ki lehetne választani, tehát hogy az egész pontosan ugye meg lehetne nézni, hogy melyik volt ez. Konkrétan ez a keret volt az, úgyhogy ezt most én ide berakom. Ezt sima, egyszerű delete gombol, tehát hogy képtörlése, kerettörlése, mindent meg lehet csinálni, és gyakorlatilag saját ízlésre tudok szabni benne mindent, és ezáltal nagyon egyszerűen tudok dolgozni ebben. Azért javaslom mindenkinek a Canvát, aki hallotta már Simon Andit mondjuk erről beszélni, akkor az pontosan tudja, hogy milyen jó és mennyire tud hasznos lenni. Tehát gyakorlatilag így tudjátok ezeket összevariálni, de most én nézek valamit, csinálunk mondjuk egy eladtam posztot. Jó? Csinálj egy eladtam posztot. Elkezdem alapról felépíteni. Beteszek ide egy fotót, ez most szarul néz ki, igaz? De beállítom háttérkép. Ez már normálisan néz ki. A fotó szerkesztésében, ugye ezek prémium előfizetések, de tudtok azért használni belőle dolgokat, mondjuk leszedjük a gyíkot, elvileg meg tud írt körül, hogy mit szeretnél csinálni. Tehát, hogy ha minden igaz, ugye ezt megcsinálja az AI, és ki tudjuk választani az eredményt. Tehát egy virágot kértem oda tőle, és azt mondjuk, hogy akkor teszünk a gyík helyére egy virágot. Most nem azt mondom, hogy ez a legszebb virág a világon, de mondjuk egy
nem is tudom, hogy hívják ezt, a gyík helyett ez egy fokkal már talán jobb. Jó, tehát itt rengeteg ilyen fotószerkesztési lehetőségünk van, és gyakorlatilag a szűrőkkel ugye előrebeállított szűrőket tudtok, és ugye itt pedig az effektusoknál tudtok mondjuk árnyékot adni neki, és ami még egy érdekes dolog, az pedig az igazítás, és a teljes képnél akár így, egy előtér háttérben, akár tudtok, nyilván nem lesz egy Photoshop, de egy rossz fényképen javítani ugyanúgy, mint egy képszerkesztőben. Jó? Tehát ezt is meg tudjátok vele csinálni, és ugye itt nyilván, hogyha most nem akarom ezt szórakozni, akkor visszaállítom az alapértelmezéseket. Tehát én egy dicsekvőt szeretnék ide csinálni először. Megcsináljuk most az Immo 1-es dicsekvő sablont. Ugye nekem ilyenkor mi kell? Kell most egy alakzat, ami legyen mondjuk ez a mondjuk egy ilyen alakzatot elképzelek. Ezt elforgatom szépen 90 fokkal, látjátok a képernyőn is, hogy 90 fokkal, mekkora szöveget akarok hozzáírni. Megfogom, ezt beállítom ide. Jó? Eddig azért nem néz ki annyira szépen, de mit fogok csinálni? A színt fehérre rakom, és itt van egy olyan, hogy áttetszőség, adok neki egy 10%-ot, vagy 15%-ost, vagy akár többet is, attól függően mennyire akarom ezt kontrasztosra, lesz egy 75%-os áttetszőség, tehát belóg ide a képkeretbe, gyakorlatilag nekünk egy ilyen, amire a szöveggel tudunk írni, itt is tudtok ilyeneket kiválasztani, tehát vannak előre megadott dolgok, és most például hát azt hittem a barátok közt eset meg tudom találni, tudjátok, de nem, sajnos. Úgyhogy a szövegnél mondjuk kiválasztom ezt, és itt ez egy szövegcsoport. Na ugye a Canva úgy dolgozik, hogy csoportokat is tudtok létrehozni, de ugye egyénileg is tudjátok kezelni, és a csoport szétbontásával látható, hogy ez kettőből van összerakva. Úgy tudtok csoportot létrehozni, hogy együtt tudjátok mozgatni ezeket, hogy kijelölitek, és csoportosítás, és akkor már nem térnek el egymástól. De most én ezt a csoportot szétbontom, és akkor gyakorlatilag elkezdem átírni, mint... Hát ez nem lett az életem legszebb betűtípus választása, de mondjuk kiválasztunk egy 90-es betűméretet, és azt mondom, hogy ezt elhelyezem ide. Aki már szerkesztett szöveget bármilyen módon, vagy Wordben, gyakorlatilag ezzel megegyezik, és látjátok, az alatta lévő alakzatnak mutatja, hogy középen hogy jelenjen meg. Hát eladva. Egyszerűen. Egy nap alatt. Alatt. Itt pedig ugye bezárom mondjuk középre, ezen is tudok egyesével is változtatni, mondjuk megváltoztatom a betűtípust, egy nap alatt. Mi kell még ide nekem? Egy Immo 1 logó, ezt innen fogom és Ctrl+C-vel kimásolom, beteszem ide, ott eltakarja, úgyhogy átrakom erre a helyre, és kell nekem még a másik képről, ugye az arcom, ezt fel tudom ide tölteni, vagy másolással beteszem ide, és látjátok, gyakorlatilag egy alapot elkészítettünk ehhez. Úgyhogy ez már egy dicsekvőnek tökéletes. Ami nagy hiba, és azt megmutatom a másikon, egy pillanat, az, ami jellemzően egyszerűen nem szép. Mondjuk a projektekben az, amikor, most mutatom Tibornak, amit most eladott ingatlan, tehát hogyha most itt lenne háttér. Jó, egy páron már elküldtétek, nekem volt egy ilyen felajánlásom, de most betesszük ide Tibor mellé Petit, mint hogyha ő adták volna el közösen, hogyha a Tibor helyett így szerepelne, látjátok, mennyire más lenne magának ugye a képnek a kimenetele. Nem azért, mert máshogy vannak felöltözve, hanem egyszerűen, mert ugye a háttér nélküli kép
az sokkal jobban illeszkedik ebbe. Akinek van Canva előfizetése, tehát irodaszinten lehet, hogy megéri egy előfizetéssel, de hogyha nem, akkor egy ilyen üzleti fotót, ha elküld nekem, akkor én akár nagyon gyorsan le is tudom szedni neki a hátteret róla, és akkor közösen fogják eladni. Így mennyivel jobb, mint háttérrel, nem? Pillanat, most nem jó volt a sorrend, de háttérrel, háttér nélkül. Tehát ezt én megcsinálom nektek, hogyha elkülditek, de nem telefon selfie-vel, nem olyat, hanem egy normális üzleti fényképet. Én nagyon szívesen megcsinálom nektek, hogy normálisak legyenek, mint amit Atiék is küldtek. Most ezt az oldalt leduplikálom. Atiék elküldték, itt a kép, ugye ez nekem nem tetszik, ugye a pozíció miatt, úgyhogy igazából ugye vagy az van, hogy tükrözöm, vagy a fotót szerkeztem, ezt például elfordítom simán 90 fokkal, és ugye erről lekapjuk a hátteret, és tükrözzük, hogy befelé néz, nem így, fejjel lefelé, így. És mennyivel jobban néz ki így, mint ugye az előző. Jó, tehát ezeket nagyon szívesen megcsinálom nektek, mert nagyon szeretném, hogyha egy nagyon jó egységes arculatot alakítanánk ki. Visszatérve erre, ugye itt rettenetesen sok lehetőségetek van arra, hogy használjátok magának a Canvának ugye az elemeket, és ugye ezeket az elemeket össze tudjátok párosítani, akármilyen keretet tudtok hozzáadni, diagramokat, rácsokat, tehát hogyha én most azt mondom, hogy szeretnék mondjuk meghirdetni ugye mondjuk 3 ingatlant, vagy szeretnék egy ilyet hozzátenni, hogy mondjuk frissen érkező ingatlanok, és akkor marha egyszerűen semmi más nem kell csinálni, csak megfogok, feltöltök még hozzá 2 darab képet, és beteszem ide, mert a keretek automatikusan fogják méretezni. Ha én azt mondom, hogy nem szeretném, hogyha mondjuk ez a fenyőfa rajta legyen, 2-ször elég rákattintani, és már úgy tudom pozícionálni, hogy az jelenjen meg, amit én szeretnék. Jó? És ugye innen tudok mondjuk például, ugye, hogyha rámegyek itt most ugye nem a háttérre mentem, hanem erre, és mondjuk ad kap egy zöld hátteret, fordítva kellett volna kezdeni, bocsánat, tehát, hogy most kijelölöm ezt, és akkor ezt kap egy zöld hátteret, akkor már a Canvának a háttere is zöld lesz, de hogyha én erre 2-szer rákattintok, akkor ugye ezt is el tudom forgatni, tehát hogy minden egyes képnél, minden egyes tételnél megvan a lehetőség arra, hogy ezek rendben legyenek. Csak most visszatérek ide gyorsan egy picit, tehát például én majd Facebook képzés hátterek alternatív díjátadó. Tehát, hogy mit lehet ugye ebből összehozni. Ebből akár lehet PowerPointot is, tehát, hogy amit láttatok a díjátadó gálán, a PowerPointok is Canvával készültek, és egyesével rakosgattam bele mindent, tehát ez, amit ott láttatok, azok szintén mind ezzel készültek, kapott keretet, kapott képeket, lelettek vágva ugye a képekről a hátterek, és jó, hát ez most egy picit félrecsúszott, de ebből lett ugye megcsinálva minden. És ahogy megnézitek ezt, nem minthogyha ezek a fotók rosszak lennének, de sokkal jobban lehet egy így kiemelkedővel megcsinálni, sokkal jobban tud mutatni egy ilyen képen, amikor valaki kiemelkedik, látjátok, deréktől, tehát én javaslom nektek, hogy ezt használjátok, nem azért mondom, mert hogy rossz mondjuk ez az üzleti fotó, de látható az eltérés azokkal, akik deréktől felfelé vannak benne. Jó, úgyhogy én javaslom nektek ezt a mintát használni, tehát hogy itt deréktől felfelé, tehát így könyöktől, hogyha ölbe van téve, akkor onnan már jól lehet majd használni. Rettenetesen sok lehetőségetek van még ugye ebben. Ha előfizettek, akkor mutatom az előfizetéses verziót. Az előfizetésbe be tudtok állítani arculatokat, és ha én most azt mondom nektek, hogy készítek egy új tervet, mondjuk egy sablont, kiválasztok egy sablont, rengeteg amerikai ingatlanos rakja fel, látjátok, és tudom használni a pro sablonokat is, mert ugye elő vagyok fizetve, évi $120, tehát azért mondom, hogy ezt irodaszinten megéri, de mi adjuk nektek, tehát hogy én ezeket megveszem,
kifizettük, és megcsináljuk a sablonokat, és tudjátok használni ingyen, mert amikor én már továbbadom nektek, akkor ez nem probléma, és tudok olyat csinálni például, csak egy trükköt, hogyha valakinek van, hogy rámegyek ide a sablonokra, keverés, és látjátok, a teljeset átállította magára arra a színpalettára, amit mi használunk. De nyilván itt a logót nem, a szöveget nem, ezeket ki kell csinálni, de gyakorlatilag más sablonját 1-2 másodperc alatt tudjuk testre szabni az előfizetéssel. Nyilván mi azért igazolunk ahhoz, hogy mit olvasnak el, mint töltenek a legtöbb időt, és ezek is bővülni fognak, tehát már Andival is megbeszéltük, hogy azért Andi a nagy Canva bűvész, most pont nincs itt, hogyha jól tudom, mert éppen nyaral, de ő is fogja a saját általuk használt sablonokat rendelkezésre bocsátani, és akkor bővíteni fogjuk ezeket. De mit tudunk még csinálni? Tehát tudunk mondjuk egy nyilat, hogyha én rákeresek a nyílra, akkor azt mondom, hogy grafikák, videók, keretet, tehát, hogy ha megvan fejbe, hogy mit szeretnétek, akkor mondjuk a grafikáknál én ezt berakom ide, ez nem tetszik. Nézzünk mást, hopp, ez mozog. Na, ez kell nekem. Ugye ez most még így magában nem szép, de én ezen fordítok egyet, fejjel lefelé, hogy ide az árra, mondjuk akciós ár. Ugye ezt így kiemelem, és ugye ez a másik, hogy mondjuk ugye ez egy fehér, az megint nem jó, de hogyha figyelmet akarok felkelteni, akkor ugye ezt, hogyha megnézem, hogy mondjuk ugye mik vannak, szegély vastagság, animálás, tehát rengeteg mindent tudok vele csinálni, de maradjon ez így. Mit tudok még vele csinálni, amit nagyon nem használ senki, nem láttam még, vagy mondjuk egy ilyet beteszek ide. Ugye? Egy akciós árnak. Ez azért figyelemfelkeltő. A megosztásnál látjátok, itt ezt már videónak fogja tekinteni, de a letöltésnél MP4 videó helyett válasszátok a GIF-et. És a GIF-nek az első oldalát, hogyha én kiveszem, ugye kiválasztom, hogy mit akarok letölteni, ha csak simán letöltöm a GIF-et, akkor ezt fel tudom tenni úgy Facebookra, hogy GIF-ként jelenik meg, tehát oda vonzza a tekinteteket. Tehát gyakorlatilag egy mozgókép, hát ugye ez a GIF-nek ugye maga a jó magyarosítása, tehát hogy egy mozgóképet is tudok akár csinálni belőle, ami képként jelenik meg, és mindenkinek le is fogja játszani, mert amúgy meg nem sokkal nagyobb területre meg felbont, tehát hogy ilyen helyben nem is foglal sokkal többet. Úgyhogy én ezt javaslom nektek, hogyha mozgó dolgokat, vagy például egy nagyon akciósnál, vagy egy áresésnél nyugodtan tudjátok használni, és akkor mindjárt megnézzük. Ez így néz ki. Tehát ez szépen megy magától végtelenítve. Jó? Tehát, hogy ez így néz ki. Ez a következő, ugye mondjuk egy ilyen összehasonlítás, de akkor hagyjunk egy zöld hátteret, és rakjunk össze például egy ügyfélvéleményt. Mit szóltok hozzá? Ugye az ügyfélvéleményhez feltöltöm a saját fotómat, mondjuk ugye a feltöltésekbe, vagy bemásolom máshonnan, akkor beteszek mondjuk egy logót, és kiválasztom azt, mi mondjuk nekem szimpatikus, ez nem, de mondjuk automatikus javaslatok összes megtekintése, azt mondja, telefon földnapja. És tud már magyarul a Canva szerencsére, tehát mondjuk beteszek egy ilyen szövegbuborékot, látjátok, ez most például fizetős, de akkor nézek egy olyat, ami nem fizetős, például ezt. Ugye ezt mondjuk megtükrözöm, ez a háttér, ez erős hozzá, úgyhogy kiválasztok egy ilyet mondjuk, vagy akár egy sima, egyszerű fehér hátteret, és ide kiírok egy ilyet, hogy szöveg, azt mondja, hogy alcímsor,
Ez még ugye kevés, tehát ez még így kevésnek tűnik, megfogom, ezt ugyanúgy tudom másolni, nem tudom, hogy és maradjunk ennél a témánál, és ugyanúgy látjátok, tudom beállítani, tudom húzni, tudom ugye méretét változtatni, és húzza magával a szöveget. Tehát egy teljesen egyszerű Wordhöz hasonló történetről beszélünk. És mit teszek még hozzá? Azt mondom, hogy tegyünk hozzá egy alakzatot, mondjuk például teszek hozzá egy sima, egyszerű ilyen alakzatot, hogy legyen mondjuk céges színekben, berakom ide, elhúzom, nem kell, nem baj, hogyha kilóg. Itt a pozíciót azt akarom, hogy én előtte legyek a szöveg előtt, és ide pedig beteszem ezt. Elérhetőségeket. Jó, szövegre igazítom. Tehát, hogy tényleg szinte akár gyerek kezébe is lehet adni szerintem ezt, hogyha így nem működik, mert mondjuk látjátok, ez nem jó nektek, vagy nem akarja megfogni ezt a szöveget, akkor van egy olyan tippem, hogy rámentek a pozícióra, rétegek, és kiválasztjátok ezt. Tehát, hogy most a rólam mondtákat fogom húzni, és most ezt fogom, és azt mondom, hogy ennek nem jó a színe, ugye, hogy látványosabb legyen, és mondjuk azon gondolkodok, hogy valami nem kerek. Kéne egy háttér. Na és akkor ugye mit tudok csinálni? Az elemeknél eddig, ugye darabokat mutattam nektek, de vannak ugye lehetőségetek van arra, hogy sablon háttereket választhatok, tehát Budapest, és megnézem a fotókat, és megnézem, hogy mi az, ami nem jogdíjas, ugye ami nem pro, jobbegérgomb, képbeállítása háttérként, és meg is vagyok. De hogyha még azt szeretném, hogy ez átlátszó legyen, akkor szintén egy 70%-ot rádobok, és már is egy igényes munkát adtam ki a kezemből. Jó? Ez lesz az első, amit ugye meg tudtok csinálni, meg még azt mondjátok, hogy ez se tetszik, akkor ezek mellett ugye tudjátok ezt, ugye, hogyha gifet szeretnétek, ugye mondjuk, hogy animálni, hogy honnan jöjjön be, honnan érkezzen be, ennek a pozíción is tudtok változtatni. Tudtok csak nagybetűsre váltani azonnal, tehát, hogy ezt egy mozdulattal tudjátok változtatni. Valamint ugye az effektusoknál tudtok neki akár egy keretet adni, aminek a vastagságát meghatározzátok, a színét, elgörbítitek, tehát, hogy ez amúgy, ha valaki ismeri a Photoshopot, akkor az már láthatott, hogy nagyjából hasonló dolgokat lehet megcsinálni benne, csak sokkal, de sokkal egyszerűbben. Jó? Tehát ez lesz az alap, de akkor nézzük, hogy mondjuk mi az, ami ténylegesen tök egyszerűen, hogy az összes létező Immo1 sablont be kell ide kattingatni. Ugye megmutattam már nektek 2 darabot, egy szórólapost, és mondjuk nézzünk ugye egy 3-ast, most a következő lesz ez mondjuk, tehát fájl, másolat készítése, és látjátok gyakorlatilag itt egyesével vannak minden kis hülyeség rátéve, de hogyha ti ezt használni akarjátok, ugye, tehát ebbe is 2 verzió van benne, akkor én mit fogok csinálni? A saját fényképeimmel ide behúzom, ide húzom, ide húzom. Ez nem jó helyen van, de 2 kattintás ide, és gyakorlatilag átírom azt, hogy hol van, átírom 2 kattintással a szöveget, és a megosztással le is tudom tölteni. Jó? Úgyhogy szerintem ez egy nagyon egyszerű történet, nézzünk egy kicsit bonyolultabbat, a videók. A videókat amúgy mondjuk nézzük, én összeraktam egy 18 kockából álló videót, fogok csinálni állót is, mert ez egy fekvő videó lett,
Ugye ugyanúgy a másolat készítésével bekerült a saját Canvámba, innen szerkeszthetem is. Jó? És innen nem kell más csinálni, tehát hogy mondjuk a videó szerkesztése, tehát kitörlöm a régi videót, de nem is kell kitörölnöm, hanem mondjuk megfogok és feltöltöm ugye a saját videóimat. Hát most nézzek egy párat, hogyha találok. Ja, ott volt, bocsánat. Csak ez már egy elkészített videó, és ide a videók közé fog ez felkerülni. Ez pont nem vízszintes videó, mert függőleges. Én ezt most elkezdtem jobban a függőlegeseket használni, de az működési elvét megmutatom. Jó? Tehát megfogom, ha feltöltötte a videót, ennyi. Behúzom ide. Ez már kész videó, ami nekem kikerült, tehát hogy ez azért ilyen. Tehát ezt felrakom ide, tudom felhúzni, és azt mondom, hogy ez a videó nekem túl hosszú, akkor a videó szerkesztésénél, bocsánat, vagy nem, hol van ez? Videó szerkesztésénél, nem, itt a sebességet, körülvágás mondja. Ezért, és itt kéne lenni egy kis ollónak, ami most nem tudom miért nem jön fel. Tehát a videó hosszúságát kellene itt ugye tudni vágni. Ami eddig itt volt, de nyilván változtatja. Körülvágás, lejátszás, videó szerkesztés. Én a Canva videókat megmondom egyszerűen, az a legegyszerűbb volt eddig, de nyilván most már variál. Itt van. Nem tudom, miért nem jött fel az előbb, de hogyha bele... Ja, mert nem töltötte még fel. Tehát, ugye itt lesz a videó, és hogyha azt mondom, hogy nekem ebből csak ez a része kell, akkor ezt kivágom. Tehát egyszerűen itt a videóra rá kell menni, ugye nem erre, bocsánat, hanem a videónál a kis ollóra, hogyha rámentek, akkor innen tudjátok ezeket kivágni, és megcsinálni a feliratot. Csináljunk egy videót nulláról, jó? Hogy mégis azt, hogy kell, de fogok nektek csinálni álló videósabb. Szerintem akkor majd csinálok egy álló videósablont, mert az sokkal egyszerűbb lesz, és gyakorlatilag, hogyha ezzel meg vagyok, rányomok a készre, és ott is marad. Ami még itt egy érdekes történet, ugye, hogy itt, hogyha van egy jó sablonom, akkor ezeket egy videónál egy egyszerű, tehát oldal duplikálása, nekem az Command D, de hát ugye Ctrl D lesz mondjuk Windowsos gépen, duplikálni lehet, és akár azt is meg tudom csinálni, hogy én csak egy videót teszek be ide, de azt az egy videót annyira szétvágom, hogy látjátok, ennek is még van vége, és ugye egy videóból kivágom azt, amire nekem szükségem van, tehát részleteket veszek ki belőle, és nem kell utána ezzel szórakozni. Annyit fejlődött még igazából, amit tapasztaltam, hogy nagyon ajánlott videóból rövidet csinálni. Azt mindjárt megmutatom nektek, hogy miért. Mert hogyha felmegyek ide a YouTube-ra, én a saját hirdetéseimmel látom, de mondjátok, hogyha nektek más a tapasztalat, hogy nem érdekli egyszerűen az embereket. Tehát nézzétek meg, most csináltam egy shortot, vagyis hát rövid videót, és itt van, hogy egy kiadó kétszobás lakás, látjátok, 422 megtekintés, április 16 óta, most szerződésre. De nézzünk egy statisztikát. Nagyon sokan nézték meg, és az átlagos megtekintési időtartam 12 másodperc. Tehát odáig nézik meg az emberek, és nem nézik tovább. És látjátok, ezek is egy teljesen egyszerű videó, és nézzük meg, hogy meddig volt érdekes. Nappali bemutatása, konyha, és a konyháig nézték meg, tehát nem is a hálószobán, tehát nem jutottak be a fürdőszobába, pedig ez egy 24 másodperces videó, ez egy kis kiadó másfél szobás lakás, és nem jutottak el odáig. Pedig nem egy bonyolult történet.
És akkor nem beszélünk arról, hogy amikor ugye próbálkoztam, ugye, hát itt nekem azért van sok minden, de itt például, hogy 1 perc 3-as videónál, itt sokan nézik, tehát folyamatosan nő a megtekintés, rengetegen megnézték, és nézzétek meg, a feléig képesek megnézni az emberek. Ez mondjuk egy nagyon jó arány, hogy eljutott idáig a 73%-a, de én arra jutottam, hogyha több perces videót csinálunk, egy pillanat, csak nem biztos, hogy jó fiókomba vagyok benne, mert van egy pár YouTube fiókom. Például ez egy luxus lakás volt, gyönyörűen berendezve, mindennel, tokkal vonóval, amit el lehet képzelni, és nézzétek meg, 76%-a 5 másodperc után kikapcsolta, pedig látjátok, hogy éppen a teljes ház felülnézeti drón videójáról volt szó. Tehát, hogy megmutatom nektek, hogy meddig nézték az emberek. Itt a virágokat nem kellett volna. Eddig. 30%-it kikapcsolta. Az jó? Szóval egy pörgős, gyors, lehet itt 2 perces videót csinálni, meg szépet, hogyha nem nézik meg. Szóval gyakorlatilag ezért mondom azt, hogy itt ez a 18 snitből álló videós hirdetési sablon, ugye ez egy 4 perces, ebből, hogyha saját magatokhoz letöltöttétek, nyugodtan töröljétek ki, és legyen egy 1-2 perces videó, 1 perces videó belőle, és én nagyon javaslom mindenkinek azt, hogy ide kerüljön fel a telefonszámotok, és ezeket nyugodtan cseréljétek ki, itt a szöveg, át lehet írni, és ennek ugye a szövegezés meg mindene, tehát ugyanúgy, mintha sima sablont használnánk, csak át kell írni, és saját magatokra tudjátok szabni. Az a jó ebbe igazából, hogy tudjátok ugye telefonra is rárakni, tehát hogyha telefonra ráraktatok ugye mondjuk egy kanvát, akkor gyakorlatilag a kanvát, mindjárt megmutatom azt is nektek, csak megnézem, hogy mit tudok. Pillanat. Igen, csak rossz kanvába vagyok benne. Addig, hogyha van kérdésetek, nyugodtan mondjátok. Szívesen válaszolok mindenre. Érthető amúgy így? A videó esetében csak videófelvételre betenni, vagy képekből is összevágható? Képekből is összevágható, tehát hogy képekről is csinálhatsz videót, nem muszáj neked betenni ide, tehát én ezt a képet ki tudom cserélni erre, akkor ez egy állókép lesz, de ugye itt meghatározom lent azt, hogy mondjuk ez az állókép, bocsánat, ez hanyadik dia, mondjuk nézzük ezt, kicserélem erre, csak simán berakom ide, kicserélte a hátteret, és itt, hogy 5 másodperc, és mondjuk azt mondom, hogy ez jelenjen meg 2,6 másodpercig, és akkor látjuk. És képeket is tudsz belerakni, tehát nem muszáj videókat betenni ide. Pillanat, csak egy kicsit sok kábel van itt az asztalon, és nem tudom, hogy... Én azt szeretném kérdezni, hogy itt ebben a videóban akkor lehet azt alkalmazni, hogy mondjuk 2 videó közé berakok egy képet, aztán megint egy videót, és akkor az hogy működik, hogy így betöltöm ezeket a videókat, és akkor így tudom rendezgetni, hogy egyiket a másik után, mondjuk így simán, mint a Wordbe egy képet mozgatok, és akkor a videókat így kikattintom, és tudom cserélgetni, melyik legyen melyik után, vagy ez hogy működik? Igen, ugye ezek sorban, tehát hogyha ide kattintasz, ugye ez a 4-es rács nézet, akkor itt látni fogod egybe, hogy mik jönnek mik után. Hát itt is tud variálni, hogy ha te mondjuk milyen sablon mit szeretnél, ezek diák, úgy képzeld el, mint a PowerPointot. Tehát, hogy itt vannak ezek a diák, és azt mondod, hogy neked, most ezt mindegy, ezt szétbarmolom, nekem az első része nem kell, nyomok egy deletet, kitöröltem. És azt mondom, kezdek a környékkel, én magamat nem akarom ide, akkor kezdek ezzel, és akkor hát mondjuk feltöltök videót, na mindjárt megpróbálok keresni egy videót, íróasztal. Talán, hát ez az a baj, egy álló videó. Ez már az összevágott, csak ugye közben beszélgettem a tulajdonossal, tehát feltöltöm ide a videót, meg kell várni, még itt kiírja a feltöltést, mert akkor nem fogod tudni berakni ide,
és gyakorlatilag azt mondod, hogy mondjuk ide szeretnél egy környéket, tehát hogy mondjuk azt mondod, hogy képet szeretnél. Tehát berakod ide a képet, és azt mondod, hogy nézzük meg konkrétan, Bocskai kerten eladó család. Hogy kell. Megfogom, kitöltöm. És azt mondom, hogy ez jelenjen meg mondjuk 3-4 másodpercig, leviszem 3 másodpercre, és itt már beúszásokat én mindent megcsináltam nektek, de hogyha variálni akartok, hogy ez honnan jöjjön be, akkor ne így pásztázással jöjjön be, akkor nem emelkedéssel, akkor ezen tudsz változtatni, hogy belépéskor, kilépéskor. Ez mondom, mint a PowerPoint. Tehát, hogy inkább ahhoz tudom hasonlítani. És a következő, hogy nekem akkor kell egy videó, és a videóról mondjuk beteszem ide ezt, hogyha engedi. Ezt kidobom innen, és hát ugye ez megint egy álló videó, de mondjuk én ezt szeretném, ugye, most nem tudom, miért nem töltötte fel teljesen, mert fél giga. Még ez a 30 másodperc videó is azért sok helyet foglal egy gépen, majd hogyha feltöltötte, akkor beteszem, mert addig nem is tudom, berakom, akkor ez már készen van. Csak ugye én ezt már meg is csináltam, tehát mondjuk ez egy videóból, én ezt a részt azt mondom, hogy én szeretném betenni, és csak a videónak levágom azt a részét, hogy garázsral. És ugye innen indul a garázs, tehát hogy egy kézből, hogyha végig sétálsz az ingatlanon, akkor is meg tudod mutatni, hogy akkor most csak a garázs mutatom meg. Garázs és kazánház. Nyomok egy készt, és akkor ebben a videóban már csak ez fog megjelenni, tehát jó, tehát, hogy ezt ugye lehet keverni, vagy lehet mixelni, és hogyha ez most ugye itt a pozíciót kell változtatni, előrébb hozom egy kicsit, mögé megy a videó. Most ez nyilván szarul néz ki, de megmondom, hogy miért, mert az összes képemet le kellett takarítanom a gépemben, mert nem volt rajta hely, meg az összes képet, meg videót, de gyakorlatilag ugye ezt szabadon tudod használni, hogyha te következőnek képet akarsz, akkor ide mész a képekhez, megfogod, behúzod ide, és azt mondod, hogy jaj, mondjuk erre akarod kicserélni. És azt mondod, hogy háttér lecserélése, és pont. Akkor már ez lesz csak. Tehát ez abszolút szabad rablás igazából. Nagyon jó kreativitás, kell egy kreatív érzékkel rendelkezni ahhoz, hogy mondjuk egy igényes anyagot összerakja, ami arányos is, és minden. De ettől függetlenül ugye ezért csináljuk nyilván a sablonokat, hogy nektek ezzel ne kelljen foglalkozni, hanem azt mondod, hogy neked nem kell a 12-es, nem kell a 10-es, nem kell a környék, nem kell a ház, hanem nekem ez a 3 vagy 4 modul kell majd ebből, többit kivágom innen a francba, és akkor ezekbe a 4-be ide teszek egy képet, ide egy videót, ide még egy képet, ide még egy leírást, ide pedig a saját telefonszámomat, és kész. Tehát abszolút szabadon tudod ezt variálni. Tehát bármit meg tud. Itt vagytok? Jó. Csak ugye körülbelül 8 embernek van képe, és tök jó lenne, hogyha látnám is legalább, hogyha lennétek. Igen, köszi. Itt sokkal jobban úgy, hogyha látlak is titeket. Szóval gyakorlatilag ugye ezeket tudjátok ugye variálni, és akkor innen, hogyha visszalépek, akkor látjátok, már csak ezek maradtak meg, le van redukálva, és itt még annyi a trükk benne, hogy látjátok, ide lehet saját hangot is tenni, tehát hogyha itt nektek a saját feltöltéseitekben van egy olyan hangfájl, amit szeretnétek, akkor ezt is be tudjátok tenni ide. A videóvágásra fogok majd egy külön workshopot csinálni. Most igazából a Canva és a social media megjelenéseket szeretném ugye ezeket elmondani, de a videóvágásnál meg fogom nektek mutatni a szerintem legegyszerűbben használható mindenki számára is ingyenes ezért CapCut-ot, ugye az, amit nagyon egyszerűen lehet használni, meg ezt, mert akkor készült normálisan, nem ilyen videókkal, hanem amire tényleg össze is tudjuk vágni. Most csak arra azt szeretném nektek megmutatni, hogy ebben a Canvában tényleg PowerPoint-tól kezdve szórólap, marketinganyag, Facebook poszt, mindent össze lehet pakolni.
anélkül, hogy ilyen nagyon-nagyon megerőltető lenne, ezt tényleg csak nyomogatni kell. És akkor a következő, az ami még egy ilyen jobb történet, és vissza fogok pillanatra térni ide, ugye most egy telefonra, tehát hogyha én megosztom, mert rátettem már, meg szóljatok, hogyha látjátok a telefonomat. Látjátok a telefonom kijelzőjét? Igen. Igen. Tehát, hogyha beléptetek a kanvátokba telefonon, akkor akár, ugye itt vannak, ugye azokat, amiket az előbb használtunk, és itt vannak a projektek, és azt mondjuk, hogy mondjuk itt volt az, amit az előbb megnyitottunk. És hogyha én ki szeretném cserélni, vagy ugye el akarom távolítani mondjuk a háttérképet, akkor ezt telefonról még egyszerűbben meg lehet csinálni, mert megfogom, és kitörlem a francba, és azt mondom, hogy ugye teszek hozzá mondjuk egy elemek, feltöltésekből, teszek hozzá egy képet, és ugyanazt lehet használni, ugyanúgy tudjátok ezt használni, mint gépen is. Tehát egy buszon ülve, akár egy bárhol, simán lehet használni. Tehát, hogyha megvan egy sablontok, látjátok, és jelzi is, hogy én ott benne vagyok ebben a sablonban amúgy, a gépen. Ha megvan egy sablontok, akkor ezt el is készítettem, és gyakorlatilag ezt már tudom is küldeni. Hát, képmese, és gyakorlatilag ugye a fotóimba ez már be is került. Tehát ez egy nagyon gyorsan és egyszerűen használható történet, mert hogyha összeraktátok ugye ezt, akkor azt mondom, hogy mondjuk jó, ez a telek ez nem ekkora, akkor megfogom, szerkesztés, nem 1291, hanem mondjuk 1000, mi lesz ez, square meter most jelen pillanatban, és a betűtípuson pedig ugye tudok ugyanúgy változtatni. Tehát nyilván, hogyha van egy vagy egy bejáratott történetek, akkor ez egy nagyon gyors sztori lehet, itt nagy a betűméret, kicsit kicsúszik, kész, ennyi. És akár már egy ingatlan felvétel után nagyon gyorsan meg tudjátok ezt húzni, és ugye, hát mondjuk azt mondom, hogy pillanat, itt visszalépek kezdőlapra, hogyha mondjuk immo egy sablont akarok használni, hogyha betettétek már ugye a sajátotokba, akkor azt mondjuk, hogy tervek, és nézzünk egy immo egy sablont, hát itt nekem van minden. Ugye a Beneosishez is csináltunk egy párat, de mondjuk itt van mondjuk egy dicsekvő. És ennek semmi különösebb dolgom nincs, megfogom, kijelölöm, és azt mondom, hogy oké, és ez egy kicsit így szétcsúszott, ugye? Semmi probléma. Arrébb tesszük. Rendben. Kész. Már is igényesen néz ki. Ez egy régi dicsekvő volt. Nyilván ne ezt használjátok, csak én most ezt találtam meg a leggyorsabban telefonon, de ugye a legtöbbet használt, azok itt lesznek. És ugye itt van például az InMoid sablonok, mondjuk friss ajánlat, akkor tényleg telefonról fel tudom tölteni, és ki tudom cserélni a képet, és hogyha megvan, ez egy nagyon-nagyon gyorsan működő történet lesz. Pillanat. Ja, oké. Szóval ez lenne maga az alap Canva része. És azért mondom ezt, mert ugye ez általában ugye a grafikusok ezt szidják, Photoshoppal szebb lehet, Adobe-val megint szebbet lehet csinálni, jobbakat, de nekünk bőven elég ez, hogy a megfelelő marketingünket kirakjuk, és a megfelelő marketingünket tudjuk használni ugye a Facebookon. Ami még egy nagyon fontos dolog, hogyha elkezdünk Facebookon dolgozni, az maga ugye a megjelenésünk, tehát mondjuk elkészítettünk egy sablont, ugye? És mit írunk mellé? És nézzünk egy Facebookot. Ahogy, na most még Facebookkal lép be. Jó, akkor átlépek a sajátomba.
Tehát nagyon fontos az, hogy a Magyarország kormánya szépen minden, na keressünk egy Immo 1-es kiírást, mit szóltok hozzá. Nem akarok direkt névre keresni, mert itt vagytok? Ja. Nem akarok direkt névre keresni, mert tudom, hogy ki rakott ki olyat, ami nem jó, úgyhogy megnézzük, hogy az első ingatlanos kiírás, tehát Ati bejelentkezett itt egy idézettel, ez teljesen jó. Igaz? Tehát ez egy idézet. De Ati nem szokott ingatlanokat kirakni, úgyhogy megyünk még egy kicsit tovább. Persze sok. Na most meglátjátok. Megnézheted az enyémet, hogy jó-e, legalább megtudom. Viki, na. Köszönjük az önként jelentkezőt. Na, ez teljesen jó. Ingatlan hirdetést keresek most. Igen, ez nem az. Lakásbiztosítás. Ah, Örülő. Árulsz néha ingatlant is? igen. Na szóval, amikor ugye ezeket csináljátok, akkor ugye mindig oda kell figyelni azokra, tehát hogy ez egy eladva marketing, és amit Viki jól csinált, keressetek bizalommal. Tehát ha neked is segíthetek ingatlan egy eladásában vagy kiadásában, akkor keressetek bizalommal. A dicsekült posztoknál jellemzően az marad el, hogy a felhívás keringőre, tehát nem szólítjuk fel az embereket arra, hogy mozduljanak meg. Nem? Tehát ez azért egy nagyon fontos történet. Viki jól csinálta, tehát, hogy bekezdésekkel, kispipákkal, amúgy, hogyha lehet, javasoltok annyit, hogy ez legyen a bekezdés helyett, és akkor tudod, ezek vannak mindig elő, hogy pipa, Aha. de ez semmi nagy extra olyan nincsen benne, ami mondjuk rossz lenne, ez teljesen oké így. Keressünk olyat, na ez. Na, itt kezdődnek ugye az első dolgok, amit meg kell nézni, de az egy nagyon jó dolog, hogy Viki Veneosis-es hirdetést oszt meg. Megmutatom, hogy miért probléma az, hogyha nem Veneosis-es hirdetést osztunk meg, és ugye ez nagyon jó, árcsökkenés lényegében, de nem tudom, hogy hol, nem tudom, hogy mi. Menjen bele a Venosisba. Én ezt értem. De nem biztos, hogy felkeltem a felkeltő figyelmét. Tehát, hogy oké, lovasberény, de én nem tudom, hogy hol van lovasberény. Hol van lovasberény, tényleg nem tudom. Fejér megye. Na, tehát akkor Fejér megyében, Fehérvártól 20 kilométerre, Lovasberényben olyan építési telek, hogy bepisiltek. 30%-os akció, ez a része hibátlan, és ide én simán raknék akár ide is egy telefonszámot és egy elérhetőséget, hogy bocsánat, csak így úgy érzem, hogy valami bejegyzés készült a Veneosisbe, és nem akarom ezeket megkapni. Tehát én simán raknék ide egy elérhetőséget, és ugye itt is egy Gardini családi ház, lejjebb ment, mondjuk ezt a 3 milliót biztos nem százalékosítanám, de nézzük tovább. Eladva marketing az patika, Viki, ez itt neked a reklámhelye, úgy érzem. Van itt minden, basszus. Mert hát lovasberényben, na például ez, hogy 2 kép van róla, legalább az, hogy mekkora, milyen alakulterek, hol van a bekötés, hol vannak az utak, tudod, egy felülnézet, vagy valami, tehát hogy 2 képnél nem is jelenik meg jól. Tehát, hogy ez ugye a Facebookra, mutatok egy például, most nincs, Ági, te itt vagy? Azt hiszem, hogy Ági itt volt, mert nem akarok olyat mutatni, aki nincs itt. Tehát ez lesz az, ami egy követendő példa. Sorba rendezett, egyszerű, érthető történet, rövid leírással, figyelemfelkeltéssel, és nagyon fontos, hogy Veneosis-es linkkel. Megmutatom nektek, hogy miért. Nézzük csak, biztos vagyok benne, hogy találok itt is olyat, ami nem Veneosis-es link. Ingatlan.com. Tehát nézzük ezt, Kakasdon ingatlan.com-os link. Jó? Valakinek megtetszik ez az ingatlan. Mit fogunk csinálni? Ugye, hogyha nem Veneosis-es link van, megnéz esetleg a képeket, lekattintja. Ettől eltekintve az egész egy követendő példa.
lekattintja, ez is eddig rendben van, legörget, elolvassa, megnézi, hoppá, ez is érdekelhet. Mondjuk Kakasdon van egy másik ház. Ez már DH-s. Tolna. Ez mondjuk Ponnelli, ez szerencse, ez is imma egyes, jól dolgozzátok meg a piacot, de nem is az a lényeg, hanem hogy elviszi az ügyfelet. Látjátok, ez egy magánszemély hirdetése, akkor az Oliviáé, ez tök jó, Nelly tök jó, és egy DH-s. Tehát 5-ből 2 kapásból nem a miénk, vagy lehet, hogy 3. Tehát az ingatlan.com amellett, hogy évente pofátlanul emel, még a vevőket is átviszi a konkurenciához. Jó? Tehát ezért ne osszátok meg ezt, és ezért fogom megmutatni azt, hogyha megosztjátok, tehát, hogy Viki például neked ezzel lehetne javítani, ugye? Tehát, hogy övezeti besorolás, minden közmű, tök egyszerű. Néha csinálom, csak amikor nincs időm, örülök, hogy utolérem magam, akkor csak hups, gyorsan valamit tudsz. De majd igyekszem. Abszolút megértem, és én ezt úgy szoktam csinálni, hogy nekem megvan az ilyen Facebook sablon, telefonomba lementve jegyzetbe, és tudod, csak a számokat írom Jó. el. Oké. Tehát, hogy én nem szoktam mondjuk a sajátomra ilyeneket kirakni, de üzleti oldalakra szoktam kirakni, és ugye ott csak azokat pörgetem ki, tehát, hogy hol, mekkora, mi merre, hány méter, megcsinálsz 5 sablont, egy az, hogy egy tök egyszerű minőség lesz, hogyha gondoljátok, akkor tudunk egy ilyet csinálni hálózati szinten, vagy telekre, mit tudom én, hogy mi a Facebook kiírás, egy rövid szöveg hozzá, belemegy a Veneosys-es link, mert látjátok, hogy rákattintunk a Veneosys-re, betölt, Nelly-nek a hirdetése, és egy az, hogy nem hoz ki konkurens hirdetéseket, és ha további ingatlanokra rámegyek, akkor Nelly-nek a hirdetései jönnek fel, tehát nálam fog maradni a vevő. Jó? Tehát ez a nagyon nagy különbség azzal, hogyha külsős linket osztunk meg, vagy belsős linket, mert ezzel nem viszi el az embernek ugye a szemét, vagy nem viszi el egyszerűen az ügyfelet. A másik, hogy Nelly-nek ez a képe, ez tök jó, és hogyha itt vagy Nelly, akkor küld át nyugodtan, vagy Canvába, kapjátok le a képet, vagy a hátteret erről is, mert a Veneosys-be is fel lehet tölteni. Tehát, hogyha felmentek az immo1.hu-ra, akkor például irodáink, és franchise központ, látjátok, nekem is ugye így van fent, nem háttérrel, tehát nem kocka háttérrel, tehát fel lehet tölteni kivágott PNG-t is ide. Jó? Úgyhogy nyugodtan meg tudjátok csinálni, és ha tippet megfogadtok a Veneosys-ban, az applikációban, be tudjátok ugyanúgy, mint a Canvában, tehát tudjátok oda húzni, ahova szeretnétek, így tudjátok húzni a saját fotótokat is, hogy jelenjen meg. Jó? Szóval az is egy jó történet, hogy ott a fejetekre kattintva az alkalmazáson belül tudjátok ezeket cserélni. Úgyhogy gyakorlatilag ugye a Canva az rengeteg videó van benne, rengeteg trükk van benne, én csak az alapokat szerettem volna megmutatni, mert ez, hogyha felmentek a YouTube-ra, magyarok, külföldiek órákat mutatják ezeket, de hogyha mi Canva sablonjainkat használjátok, akkor egy-egy ilyen elkészítésére rá kell szállnotok, amikor végig bekattintgatjátok ugye saját magatoknak, hogy meglegyen, átírjátok a telefonszámot, átírjátok a szöveget benne, de hogyha ezek már készen vannak, akkor gyakorlatilag 2-3 perc alatt tudjátok cserélni ugye ebbe a képeket, és azt mondjuk, hogy most arrébb rakom magam, kész, nem? De erre kell vigyázni, ugye, hogy az egér mutatója az, ami mutatja, hogy hova kerüljön, tehát hogyha alatta van, akkor nem. És innen már itt vannak ugye a hirdetések, és kész, és mehet. Tehát, hogy ennyi. És ezt már lehet megosztani, akár telefonról, akár honnan, tehát nagyon-nagyon egyszerűvé teszi az életeteket, és felesleges munkától kínál meg, mert nem kell órákat, napokat itt ülni, majd ülünk mi, kitaláljuk, hogy legyen, várjuk a javaslatokat tőletek, hogy mit szeretnétek, hogy szeretnétek, és egy dolog, ami nagyon-nagyon fontos, hogy vannak sablonok. Tehát, hogyha én itt a sablonokba belemegyek a Canvába, látjátok, ez egy tök üres sablon. És azt mondom mondjuk, hogy real estate. Jó? Millió sablon találtok. Milliót. Tehát nagyon sokból lehet választani.
De az, hogyha én ezzel kezdek, ezzel folytatom, ezzel harmadik, ezzel nézni, tehát egységesnek kell lenni, mert ha színekbe se stimmel, meg nem stimmel, ugye betűtípusban eltér egy csomó mindenben, az nem fog segíteni. Tehát az nem fog segíteni, összezavarja egyszerűen az ember, úgyhogy azért mondom, hogy nyugodtan használjátok azokat, amiket mi kiraktunk, tehát látjátok mondjuk, akkor lehet, hogy ebből csinálunk egy ilyen sablont, és akkor ezt lehet a TikTokra nyomni, és akkor beidőzítjük, ugye ez egy fizetős sablon, kiveszem belőle azokat a részeket, amik fizetősek, megcsináljuk úgy, hogy tudjátok használni, és csak bele kell majd dobálni a videókat. Tehát, hogy erről, hogyha van rá igény, akkor szóljatok nyugodtan. Mit mutassak még meg? Mire vagytok kíváncsiak? Mert nekem igazából én ezt 10 éve használom, tehát nekem egy kicsit egyértelműbb, úgyhogy mondjátok nyugodtan, hogy mi az, ami hiányzik még, vagy mutassam meg. Hát nekem a videó biztos, hogy még nehezemre, mert azt még nem csináltam soha, tehát majd próbálgatom, ha lesz időm, de szerintem az nem annyira egyszerű. Én a videóhoz úgy akarom, hogy először azt akarom levideózni, hogy én hogy videózok. És Jó. akkor csinálok egy ilyen videós anyagot, amit majd azt lehet, hogy az elsőt, ugye, hogy kell videózni, mert most például én mondjuk gimballal szoktam videózni, tudod, ez a stabilizátorral. De amúgy, meg ha csak így simán megfogod a telefont, és olyan snitteket, tehát hogy olyanokat használsz, tudod, amikor itt csak így ennyit mozogsz, vagy ennyit, tehát hogy így nem tudom, mennyire lehet látni. Ja, most prezentálok, így annyira nem lehet látni. De látom. De hogyha mondjuk, ugye, vagy egy ennyit csinálsz, hogy bemész egy picit a szobába, és ugye ezekből az apró vágásokból rakod össze, tök jó videó tud kijönni. Tehát tényleg egy jó videót tudsz kihozni ebből, mert ugye, ha megnézed, ez nem egy film. Tehát ez nem egy olyan dolog, amit... És most például most nem akarom végignézni, vagy végigmutatni, de talán ez a YouTube videó, amit az előbb mutattam, az volt az, ami... Ja, nem, ez rossz YouTube. Új csúnya rossz YouTube. Az abban is látszik, ugye, hogy nincsenek olyan hatalmas, most nem a drónról beszélek, hanem mondjuk az ingatlanról. Jó. Miért szivat ez mind? Jaj, mert ez az imma egyé, bocsánat. A tudástár lesz, ez kell nekem. Tehát, mindjárt mutatom. Hát azt amúgy gyakorolni kell, tehát a videózást, de mondjuk, hogyha megnézed ezt a videót, egy pillanat, ebben például nincsenek olyan hatalmas mozgások, tehát innen nézd meg. Látod? Csak befelé, picit hátra. Jó, ez most sok volt, de ez egy picit oldalra. És amúgy egybe van, nem? És ez nem olyan nagyon-nagyon mozis történet, tehát hogy ezekből szépet össze lehet rakni, az ilyen 30-40 centis mozgás, hogy belemozogsz egy picit. Jó. De ezt majd mondom, hogy egyszer elszállom az időt, és akkor remélem minél hamarabb, és akkor megmutatom azt, hogy akkor hogy lehet ezeket videózni. Volt egy pár kérdés, azt hiszem. Nekem Nekem egy kérdésem. parancsolj. A videóknál, amikor vannak ugye a különböző videó részletek, és ugye a kettő közötti szünet. Tehát amikor ugye tehát hogy átlép az egyikről a másikra, hogy ott a közte lévő szünetet azt tudod effektelni, vagy tudod az időtartamát például lerövidíteni, mert én csináltam egy videót a napokban a Canva-ba, és a kettő, ott, igen. Hogy Igen. ott az időt tudod-e esetleg csökkenteni, mert nekem eléggé feltűnő volt a kettő közti lépés, hogy ott ugye először eredetileg fehér volt a háttér, és akkor, ahogy vége volt az egyik videó részletnek, hirtelen kifehéredett, jött a másik, annyit változtattam, hogy fekete hátteret csináltam, így nem annyira feltűnő, de én azért ettől függetlenül észreveszem, hogy ott tudsz a kettő között valami, vagy az, hogy az első videó, amikor már vége van, az elhomályosodik, és már jön a következő, az meg már legyen tisztább képen, tehát hogy ott tudsz variálni? Persze, ezek mind variálhatók, ugye ez beúszásokkal, nézd meg most, ugye nézzük meg az első 10 másodpercet ebből akkor, jó? És megmutatom, hogy kell ezt. Erre csak kitörlöm ezt a
picsában, mert zavar a hangja. Ez már úgyis szét van szedve teljesen, tehát, hogy innen kezdődik ugye egy videó, és az áttűnés zavar. Igen, Áttűnés az. hiánya. Az. És Igen. csak ezek voltak ugye a sablonok, ez az erős váltás, igaz? Igen, az. Ide húzod a kettő közé, átmenet Igen. hozzáadása, és itt kiválasztod, hogy menjen át. Aha. És én ezt a És színes ott van a másodpercet, be lehet állítani a másodpercet felül a pásztát is mellett. időtartam, mennyi legyen, honnan jöjjön be, és akkor innen már így kezdődik, Aha. és ugye itt egy átmenet, és hogyha azt mondod, hogy ez neked tetszik, ide kattintasz, alkalmazás az összes oldalra, és csak egyszer kell megcsinálnod. Aha. És nézd meg, ugye egyszer kell csak beállítanod, és be tudod állítani, hogy ennek például, látod ennek a csúszásnak a színeit, itt tudod, hogy milyen színeket használjon. Aha. Most ezt szeretném, hogyha sötét, vagy ilyen lila lenne, akkor ezt is látod, akkor már így húzzál. Tehát, hogy nagyon sok beállítási variációd van. Aha. Most már ez az ocsmány, nem tudom milyen magenta, vagy mit tudom én, mi ennek a neve, ez a színe. És itt ugye ezeket ide kattintva tudod eltávolítani, és hogyha most ide bemész, akkor oldalt meg hozzá tudsz adni, vagy hogyha egy sablont szeretnél többet használni, akkor pedig ide, és akkor az oldal duplikálásával ugye megcsinál belőle még egyet, és hogyha az a szöveg mondjuk azt mondod, hogy neked ez így tetszik, hogy itt van, hogy ingatlan bemutató, mit tudom én, hogy mekkora a kert, és a következőnél ugyanezt szeretnéd használni, akkor ezt leduplikálod, kicseréled a szöveget, kicseréled a videót, és akkor gyakorlatilag ugyanaz lesz. Aha. Ez most nekünk nem kell. Megválaszoltam mindent? Igen. Jó. És maga a videósebességet, azt hol lehetett beállítani? Ide mész a videóra, lejátszás, és a videó Aha. sebessége. És akkor itt vagy gyorsabb, vagy lassabbra. Jó, köszönöm. Szívesen. Ugye ebből is tudsz amúgy csinálni, hogyha letöltöd videót is, de akár ugye gifet is tudsz egy részéből. Én az MP4 videót szoktam ajánlani, mert az fel tud menni mindenhova. És ugye ezt kell feltolni a YouTube-ra, és a YouTube-ról kell ugye belinkelni mindenhová. És azt mondja, hogy Kis Szabó Anita. Nézzük a tiédet? Facebookot? Igen, köszönöm. Bocsánat, csak így most olvasom, hogy ki mit írt. Meg vagy. Én azért csinálnám ezt fordítva, hogy egységesen így legyen. Meg lehet, hogy sok a link hiányzik. Tehát, hogy amúgy, ha te elolvasol valamit, akkor mennyi szöveget olvas fel, itt a link. Önmagában a link kevés, link nélkül meg a hirdetés kevés. Igazából arra lennék kíváncsi, hogy én is szoktam szerkeszteni ilyen hirdetéseket, hogyha így lejjebb görgetsz, hogy azok így jók, hogy mindenképpen a Canvából szerkesszek. Nem ez még lejjebb? Ez például? Például ez is. Ez például nekem egy picit olvashatatlanná teszi ez a háttér. Aha. Nem rossz ez igazából, tehát hogy nem mondanám rossznak, meg hogy csak ugye ez a fekete, tehát nem arculati szín, meg hogy fekete azért én nem szeretem a feketét használni ilyenbe. Tehát hogy most ezt megosztottad, látod itt a teli kép jobban felkelt a figyelmet. Itt meg egy nagyon pici kép van. Érted? Ez viszont teljesen, hogy eladna ingatlant, hogy venne, hívjon bárki segíteni. Ez hibátlan. Visszhangzok? Igen. Ketten ülök, vagy valaki, akkor még van egy helyen vagytok, és akkor azért gondolom. Tehát ide például bemásoltad az egész leírt. De hidd el, nem olvassák végig sajnos az emberek, az a tapasztalat. Tehát agár építési terek, és az előnyeit kiemelni kb. Ennyit, és akkor jöhet hozzá a hirdetési szöveg. Ugye a hirdetési link, telefonszám,
meg hogy imma egy ingatlanod, de van egy pár az országban, azt mondjuk én megnevezném, hogy melyik. Jó. Meg én javaslom még azt, hogy albumot. Tehát, hogy ezt nem tudom, hogy hol maradt a többi pixel, de itt azért hiányos egy kis tökélet. Tehát, hogy Úgy örököltem ezt a képet, mert ugye elment tőlünk az Erika, és tőle örököltem, de megyek, majd készítek újat. jó, ez például, ez teljesen jó. Tehát egy album felrakva, picit rövidebb szöveggel, látod, mert hogyha most lenyitottam, de ugye odáig látod, hogy 13,9, és ez nem is látszik. Ez nem hülye a Facebook, tehát azért nem látszik, mert amúgy kevesen nyitják le. Jó? Úgyhogy próbálj meg hogy az elején a lényegre törekedni, és akkor utána, hogyha valaki lenyitja, ez teljesen jó, hogy dobja bele egy Venomous-os linket. Amúgy ugye nagyon sokáig csinálták azt, hogy ha megnézhetek egy HVG-t, egy indexet, vagy valakit, akkor mindenki azt csinálta, hogy link a leírásban. Azért, hogy lenyissák. És több embernek jelenjen meg. Bocsánat, tehát ezt is tudjátok használni, hogy mondjuk itt beteszel a linket, és akkor hozzászólsz saját magadhoz, hogy leül-e ugye a linken. Ugye, hogyha most megnéztek, mit tudom én, hát nem is tudom, mi volt az, nézzünk egy indexet. Azt hiszem, hogy ők használták ezt így. Nem, most már megint linket raknak ki. De régen valamelyik csinálta azt, hogy egy képet kirakott, és akkor link a hozzászólásokban. Vagy nem az index volt, hanem a HVG talán. Egy kérdésem lenne. Igen, látjátok, HVG. Hát a HVG a mai napig így nyomja. Látjátok, rajta van a lényeg a képen, a szöveg rajta, mondjuk ez nem a legacélosabb kép, amit használnak, a logójuk rajta van, és itt van egy 3 soros és egy link a hozzászólásokban. Most nem azt mondom, hogy ők az istenek, nehogy félreértsétek, csak ugye jellemzően használták egy csomószor ezt a módszert is. Én azt mondom, hogy egyszerűen, gyorsan és közérthetően kell fogalmazni, mert én most így nézegetem, elolvasom, de amikor valaki pörgeti a telefont, akkor nem akad bele még a szemesre. Bele kell, hogy akadjon a szeme. Látjátok, elképesztően szuper nap volt, köszönjük, hogy itt voltok. Borterasz megnyitó, kész, és jó képek vannak. Megnézem, melyik ismerős volt ott, és akkor innen meg ugye jöhet a link. Tehát, hogy ők is elrontották, mert ugye nincs benne ugye a vállalkozásának, ugye a neve benne van, de a linkje nincs. Mondjuk itt ezt megosztotta. Parancsolj! Az a kérdésem lenne, hogy a Facebook, tehát a szövegezésben az ikonokat, illetve a betűstílust, ilyesmit csak a telefonos megoldással lehet megoldani, vagy laptopon keresztül is? Mármint mit? Hát oda betenni a különböző ikonokat, jeleket, mert ugye a gépen keresztül nekem mindig csak azok az alapban ott a sima emoji, aztán annyi. Hát nem tudom, hogy van, de nekem van a gépemen egy ilyen, hogy a billentyűzetek között én ki tudom választani az emojikat, és akkor azt mondom, hogy én itt szerkeztek, és én be tudom tenni. Hát én egy billentyűzet között kiválasztom az emotikonokat. Biztos, hogy van a Windows-on is ilyen, szerintem. Meg illetve annyi, hogy volt korábban a szó, hogy a kettős keresztes történetet, hogy azt érdemes betenni. Azért érdemes betenni, mert hogyha megnézed ugye a hashtageket, azt mindenképpen használjátok, ez így van, mert hogyha megnézed azokat, hogy milyen hashtagek vannak, akkor ugye ezután a könnyebb keresnie. Tehát, hogyha a Facebook érdeklődési körök alapján mindenkiről mindent rögzít mindenhova, hát nem véletlen az, hogyha beszélgetünk a tankokról, akkor fel fog jönni a tankmúzeum, vagy mit tudom, én most csak mondok bármit, de biztos ti is láttátok már azt, hogy mondjuk beszélgettek valamiről, nem tudom, egy óraszíjról, vagy egy mosószerről, és érdekes módon megjelenik a Facebook hírfolyamban egy olyan hirdetés, nem? Hát igen, az érdekes, hogy jött be. Ugye? Nagyon Hogy érdekes. lehallgatják az embert? Közben meg le van tiltva minden, meg semmihez nem fér hozzá, meg milyen biztonságos. Ezt a sarokban van a telefon, és mégis rátok hirdet. Ezekkel ugye, hogyha most valaki ingatlanról beszélget, mert pedig az embereknek mindig téma ez,
hogyha immo egy ingatlan hashtag mindenhol legyen ott, hogy egyáltalán megtaláljanak, valamint ugye az sem mindegy, hogyha én most Facebookon rákeressek, ugye mondjuk azt nézem, hogy nézzük az immo egyet, immo egy ingatlan, 40 000 kedvelés, immo egy, rányomok ugye a hashtagre, felfedezésben, hogy mit látok itt. És látjátok, egy minőségi munkáknak kell kijönnie, ez is egy picit hosszú lett, de teljesen rendben van. Ez elején itt a lényeg, ezt már olvassák, lenyitják, tehát, hogy ezeknek a minőségi. Most Bencét is amúgy tehát hogy TikTokon ott beszólogatnak, mert mit tudom én, de hogy egyre népszerűbb, tehát hogy jók a videók. Szép videókat csinálnak, jó házakat mutatják be, tehát hogy egyszerűen mindenkinek kell egy egységes, jó megjelenés, és mondjuk a piros az én annyira nem erőltetném, de ettől függetlenül ugye nem mindegy, hogyha rákattint valaki egy hashtagre, akkor mit lát. És az, hogy most például ezt látják rólunk, hogy minőségi ingatlanok jó videókkal, rekordok rekordjával, tehát hogy tényleg ugye jó megjelenéssel, ez ugye a hálózat és a saját brandet is építi, hiszen nem mindegy, hogy mi az, ami mögötte van. Tehát, hogy én ezt nagyon javaslom, hogy használjátok. Hirdetés, vagy a Facebook, TikTok, Instagram, ugye ezeknél, hát most nem is tudom, hogy mutassam meg nektek, de nekem egy pillanat, most átrakom ide. Én egyszer kigyűjtöttem, hogy mire van a legtöbb keresés és a legtöbb megjelenés, és itt vannak. Látjátok? Hogy ezeket érdemes használni. Eladó ingatlan, tehát hogy ez az Instagramra töltöttem ki, hogy mi volt az, ami felújítandó befektetési lakásoknál. Ezekre volt a magyar Instagramon a legtöbb keresés, ezekre a hashtagekre. Jó? Ugye ezek voltak, amik a legtöbbet megjelentek. Ugye nyilván én megadtam, hogy a Verespálné, ugye akkor a Bonzirodához töltöttem ki, de ugye ezek azok, amiket nyugodtan tudtok, mert ezeket használják, és ugye ennél jobban tudja pörgetni az alkalmazás, annál jobban feljönnek ezek a dolgok. Hát most ezt ide bemásolom nektek a chatbe. Aztán le tudjátok menteni, hogyha szeretnétek. Én ezeket használtam, és amúgy eredményesen is. Eladva képekről vélemény. Nézzük. Hát ez hibátlan, mert én csináltam 2 órája. Teljesen jó. Tehát ez az arculat egységes. Egy vonalat követ, ez is már egy nagy ugrás a karikából a négyzetesen, úgyhogy ezt jól lenne egységesíteni, de nem zavaró igazából, mert igényes. Tehát az, hogyha ugye az arculati színek megvannak, az már ugye nem teszi ronyra az egészet, tehát gondoljatok bele, hogy mondjuk egy filmben se úgy mozognak ezek a történetek, hogy egyszer egy szürke háttér, egyszer kék háttér, hanem mindig egységesen vannak ezek a sztorik, méghozzá azért, mert megszokja az ember szeme. Tehát, hogyha ugrálunk benne, az nem fog segíteni neki. Azért nem jó például ugye álló és fekvő képeket hirdetésekben is változtatni, mert egyszerűen zavaró a történet, de ezek amúgy szerintem teljesen jók. Szerintem azt mondom, hogy választatok ki 1 vagy 2 sablont, amit követ az egész iroda, és ugye ezek, hogyha megvannak benne, ez nem tudom mi itt, de amúgy ezt leszámítva. Teljesen jó, én nagyobb képeket használnék mindenképp. Tehát, hogy ez a fajta. Nyugodtan be tudtok tenni ilyeneket. Vakvarjú, mondjuk ez a vonal. De itt nem, hát igazából ugye nektek. Csak mondok, hogy az eladó marketingnek amúgy hatalmas ereje van. Nekünk a Verespálné utcában ugye volt kirakat, még az Irányi utcában a földszinten, de hát az sem ma volt, hanem egy jó 8-9 évvel ezelőtt. És képzeljétek el, hogy ki voltak rakva az eladó ingatlanjaink.
és betévett egy-két ember, nézelődtek, meg mit tudom én, nem volt semmi eredménye. Amikor kiraktuk az eladott ingatlanjainkat, hogy ezt adtuk el a kirakatunkba, egy csomó lead érkezett be, hogy ő is ennyi idő alatt akarja, meg gyorsan el akarja adni. Hát gondoljatok már bele egy ingatlanosnak, amikor bejön valaki az utcáról, és azt mondja neki, hogy gyorsan el akarja adni az ingatlanát, az rossz. Az nagyon nem rossz. Ugye, az elég hasznos tud lenni. Abból jó eladások vannak. Van-e még kérdésetek esetleg? Nekem nincs, köszi, én elbúcsúzok, mert mennem kell. Úgyhogy Jó. sziasztok. Oké. Köszönjük szépen, Zoli, Köszönjük. nagyon hasznos volt. Köszi. Köszönjük. Köszönjük Sziasztok. szépen. Sziasztok. Sziasztok. Köszönjük szépen. Sziasztok. Köszi, Zoli. Hello. Sziasztok! Én is elköszöntem. Köszi, Zoli. Sziasztok.